Sziasztok! Én Csilla vagyok a Plain Hungarian-től, és ma ismét egy különleges adással jelentkezem, mert itt vagyok Budapesten, egy aranyos kis kávézóban, és Márdzsan a vendégem, és Márdzsannal fogok ma beszélgetni. Köszönöm, Márdzsan, hogy elfogadtad a meghívást. Sziasztok! Köszönöm szépen a meghívást, és sziasztok mindenkinek. Nagyon örülök, hogy itt vagyok. Először azt szeretném kérdezni, Márdzsan, hogy ki vagy te, hol élsz, mit csinálsz, egy kicsit mutatkozz be. Én Márcsak vagyok, Iránban születtem, és egész életemben ott laktam. Mielőtt Magyarországra jöttem, designer voltam, most is designer vagyok, és fennszolgáló vagyok egy kávézóban, 35 éves vagyok. Köszönöm. Lenne még egy kérdésem, hogy ez a designer, ez mit jelent? Mert lehet, aki ruhákkal, vagy online, grafika. Én grafikus designer vagyok, és hát egyetemen tanultam, és aztán elkezdtem dolgozni designerként. Designerként, igen. Mondtad, hogy az egyetemen tanultad. Ezt Magyarországon az egyetemen, vagy Iránban? Iránban grafikus design tanultam, Magyarországon csak magyarul tanultam egyetemen. Szóval milyen nyelveken beszélsz? Az anyanyelvem ez a perzsául, hogy szuper jó perzsául beszélek, angolul beszélek, és egy kicsit magyarul és oroszul. Miért tanultál oroszul? Először szeretnék mondani, hogy sajnos sokat elfelejtettem oroszul, mert mióta elkezdtem magyarul tanulni, azonnal elfelejtettem sokszor oroszul. Nem tudom, mi történt, de remélem, hogy jönnek a szavak. Én egy rövid ideig, szerintem másfél évvel Fehér Oroszországban laktam, és abban az időben csak egy éve oroszul tanultam, és abban az időben nagyon jól tanultam, és szoktam beszélni, de mostanában kicsit elfelejtettem. Azt tudom, hogy most Magyarországon élsz, és itt is dolgozol, és most találkoztunk először, de azt látom, hogy nagyon szépen beszélsz magyarul. Köszönöm. Szóval szerintem nagyon jó lesz ez az interjú, mert nagyon jól beszélsz magyarul. Köszönöm szépen. Azt akartam kérdezni, hogy miért tanulsz magyarul, de gondolom azért, mert Magyarországon élsz. Igen, pontosan, mert én szerintem az nagyon fontos, nekem, számomra nagyon fontos, hogy tanulni annak az országnak a nyelvét, ahol élünk. Ez nagyon fontos, szerintem csak angol nem segít. Amikor a nyelvet tanulunk, sokkal jobban kommunikálunk az emberekkel, és nagyon más az életem, mint milyen magyarul tanultam. Amikor ide költöztél, akkor még nem beszéltél magyarul? Semmit nem tudtam. Én 2022-ben ide költöztem a férjemmel, és szeptemberben elkezdtem magyarul tanulni, és szerintem 10 hónapja tanultam magyarul. Ennyi. Ez nagyon szép eredmény. Kíváncsi vagyok, hogy hogy tanultál meg magyarul ilyen jól, ilyen rövid idő alatt, úgyhogy majd foglak kérdezni, de még azt akartam kérdezni, hogy tudom, hogy itt dolgozol Magyarországon, és kíváncsi vagyok, hogy milyen itt Magyarországon dolgozni, a munkahelyeden tudsz magyarul beszélni, milyen? Az első kérdés volt, hogy hol tanultam magyarul, vagy én nem jól értettem, hogy mondom. Arról szeretnélek kérdezni, hogy a munkahelyeden használod-e a magyar nyelvet? Igen, mert én a kávézóban dolgozom. Amikor ide költöztem, ez egy családi vállalkozás, és azért egy kávézóban szerintem muszáj az emberekkel magyarul beszélni, mert minden nap az emberekkel találkozunk.
először nagyon nehéz volt, mert csak tudtam mondani, jó napot kívánok, vagy köszönöm, vagy igen, nem. De dolgoznia kell azonban, és nagyon segített nekem, mert én választottam magyarul beszélni az emberekkel. De ha nagyon fontos a dolog, vagy nagyon gyorsan beszélnek, akkor inkább angolul, de több mint 80% az emberekkel magyarul beszélek, és nagyon segített nekem, mert minden nap tanultam valami újat emberektől, vagy Emberektől, jól mondtad. emberektől. Ez nagyon jó tapasztalatom, és néha nem jó szavakat, nem használok a szavakat helyesen, és látom, hogy magyar emberek segítettek nekem. Az is érdekes, hogy néha látom, hogy olyan vicces szavak talán használtam, olyan vicces szavakat, vagy Lehet. azért nagyon segített nekem kommunikálni az emberekkel. Sok magyar ember jön ebbe a kávézóba? Igen, és mostanában nagyon nekik érdekes, amikor láttanak, hogy mi magyarul beszélünk. Először kérdeznek, hogy angolul vagy magyarul, és én mindig mondom, hogy inkább magyarul, és nagyon kedvesek a magyarok, mert amikor mi nem értünk, ők ajánlatnak, hogy lehet angolul beszélni, vagy és segítettek nekünk jobban érteni. Igen, és nekem van egy tapasztalatom így, hogy én nem csak a kávéról, vagy a ennivalóról emberekkel beszélek, próbálok minden témáról beszélni az emberekkel, mert ez az egyetlen lehetőség nekem. Ott van Perzsával beszélek, és csak a kávézóban vagy az utcában, de az utcában senkivel nem beszélünk, ezért ez az egyetlen lehetőségem, és próbálok használni. Szerintem ez nagyon jó, és ez minden nyelvtanulónak fontos, hogy használni a nyelvet, kommunikálni, és megragadni a lehetőségeket, használni a lehetőségeket. Hogyha tudok valakivel magyarul beszélgetni, akkor magyarul beszélgessek, még akkor is, ha nehéz. Egyébként ez nagyon jó, hogy ezt mondtad, hogy kedvesek az emberek és segítenek, mert nagyon sok magyar tanulótól azt hallom, hogy ha látják a magyarok, hogy a másik ember nem magyar, akkor inkább angolul beszélnek. Neked van ilyen tapasztalatod? Igen, és van ilyen tapasztalatom, hogy én magyarul beszéltem, és angolul választnak nekem, és még én magyarul mondom, és angolul velem beszélnek. De én például nekünk van 2 vendég, hetente 3-szor ide jönnek. Először gondoltam, hogy ők nem vannak magyar, de láttam és hallottam, hogy ők egymással magyarul beszélnek, de eddig velünk soha nem beszélnek magyarul, és mindig angolul rendelnek és beszélnek. Nem tudom miért. És te magyarul beszélsz velük? Igen, csak mit adhatok, vagy jó itt magyar, vagy akkor ők tudnak, hogy mi egy kicsit tudunk magyarul beszélni, de nem tudom miért nem beszélnek. Csak ez jutott eszembe, de igen, van ilyen szituáció, amikor én magyarul beszélek, angolul válasznak nekem, nem tudom miért. Nekem van egy ötletem, lehet azért, mert gondolják, hogy nem nagyon tudsz magyarul, hogy neked könnyebb vagy jobb, ha nem kell magyarul beszélni, mert ők nem tudják, hogy nagyon jól beszélsz magyarul, és nem tudják, hogy te szeretnél gyakorolni. Igen. Lehet, ha mondod nekik, hogy nyugodtan beszélgethetünk magyarul, szeretnék gyakorolni, és akkor lehet, hogy nem fognak angolul beszélni,
De az is lehet, hogy ők akarnak angolul gyakorolni veled. Azt is hallottam magyar emberektől, sokan hallottam, hogy mondták nekem, hogy mi is nagyon szeretünk angolul gyakorolni, és egyszer én mondtam, oké, akkor én magyarul beszélek, és ők angolul velem beszél, ez is. Szóval vannak nyelvcsere partnereid a Igen. munkahelyeden. Ez nagyon jó. Szeretnélek arról kérdezni, hogy milyen nyelvtanulási módszereid vannak, hogy tanulsz, vagy tanultál magyarul. Először nekem nagyon fontos tanulni, és megtanulni a nyelvtan. Szerintem tudom, hogy nem mindenki szereti a nyelvtan, az órán is így volt, de ez is nagyon fontos tanulni a szabályt, és hogyan meg kell csinálni egy mondatot, és először nekem ez nagyon fontos. Azért nagyon szeretek a táblázatot, mindig rajzolok, táblázat, és mindig színes formákat írok a füzetemben, és szótanul a legkedvesebb módszer nekem ez a szótanulás. Szerintem ez nekem nagyon segít tanulni a szavakat, a színes papíron, vagy ilyen minden nap vagy óra után szoktam tanulni. Nem túl sok szót, csak 10 vagy néha 15 szót. Minden nap? Igen, Na, az jó. de néha semmit nem tanultam, de néha nem minden nap. De amikor a vizsga előtt, igen, minden nap. Nekem fontos volt, hogy említett, hogy említettem a szavakat. De magyar óra után sajnos nem tanultam a szavakat rendszeresen, csak amikor beszélgettem a magyar emberekkel, igen. Nekem mutattál ma ilyen színes kártyákat, ezt megmutatod a Igen. nézőinknek is, hogy hogy tanulsz szavakat? Mi? Mert én a férjemmel szoktam a magyar órára menni, és ez is nagyon érdekes rész volt. Mi együtt tanultunk. Szoktunk használni ezt a dobozt. Ez a doboz a férjem és barátaival szokták használni az egyetemen, amikor ők angolul vagy nem emlékszem, örökül tanultak, és a férjem ajánlotta nekem, hogy használjuk ezt a dobozt, és ez nagyon segített nekünk, és mi szoktunk használni ilyen színes papírokat. Ez az első szó, hogy harisnyakötő. Igen. Oké. És én elhatároztam, hogy például a kék papír, ez a földi rózsaszín papír, ez a mindig igen. Ezért segít nekem, hogy emlékszem, ha nem emlékszem a jelentést, akkor emlékszem, akkor tudom, hogy ez az igen. És ez is nagyon hasznos volt nekem, hogy emlékezzem a szavakat, és hogyan használni kell, mert nagyon fontos tudni, hogy ez az ige, vagy melléknév, vagy főnév. Igen, ez egy nagyon jó módszer, én is használom a diákjaimmal, amikor tanteremben tanulunk, nem online, bár most már online is szoktam szókártyákat csinálni a Miróban, és ugyanígy színek szerint, ahogy te csinálod, szerintem ez egy jó módszer, és mondtad azt, hogy régen minden nap tanultad a szavakat, most már van, amikor nem minden nap. Az lenne a kérdésem, hogy mit csinálsz akkor, amikor semmi kedved magyarul tanulni? Hogy motiválod magad? Például ez történt, amikor befejeztünk a tanulást. Nekem volt egy nagy hiány, mert szoktam az órára menni minden nap, és aztán de igazából néha van ilyen szituáció, amiben nem szeretnék magyarul beszélni az emberekkel, vagy abban az időben podcastot hallgatom, mert azt gondolom, hogy amikor podcastot hallgatom, akkor semmit nem kell csinálni, csak hallgatom, és nem kell írni, nem kell megjegyezni semmi, ez is segít. És
néha azt gondolom, hogy nem kell semmit csinálni magyar nyelven. Akkor egy anyanyelvi könyvet olvasom, vagy anyanyelvi filmet nézek. Lehet pihenni is. Igen, Igen, igen. ez is nagyon fontos, Igen. hogy ne legyünk maximalisták, Igen. és lehet pihenni. Akkor szerintem először nem tudtam, hogy normális-e, vagy nem, de azt gondoltam, hogy kell, néha nem, semmit nem kell tanulni, semmit nem kell olvasni. Ez is jó. Bocsánat. Igen. Mondtad, hogy szeretsz podcastot hallgatni magyarul. Vannak kedvenc podcastereid? Kiket hallgatsz? Igen, én csak egy magyar tanulási podcastot hallgatom. Nem ismertem. Hungarian with Sisi. Használtam tavaly, amikor a munkahelyemre szoktam menni, a buszon és a villamoson szoktam hallgatni ezt a podcastot, és nagyon-nagyon sokat segített nekem, mert először nem voltam biztos, hogy értem, hogy nem, de aztán egész részen értettem, és tanultam új szavakat is. No, ez nagyon jó. Biztosan jó érzés, amikor hallgatsz egy podcastot, és mindent értesz. És képzeld el, hogy nekem is van podcastom, és te leszel benne. Igen, és sajnos én nem hallgattam, de szerintem De pontosan tudod, hogy ebben az epizódban mi lesz. Szerintem ez kicsit érdekes, vagy nem tudom, nekem biztos érdekes lenne nyelvtanulóként egy podcastban szerepelni. Még azt szeretném kérdezni tőled, Magyar, hogy mi az, ami nehéz a magyar nyelven neked, és mi az, ami könnyű? a legnehezebb a magyar nyelven nekem az igyekező, mert nagyon új és más dolog volt nekem, és először gondoltam, hogy ez nem fontos, de aztán rájöttem, hogy ha mi változunk az igyekezőtől, akkor teljesen más jelentése lesz, és értettem, hogy ez nagyon fontos. És az a legnehezebb, és a második az, amikor nem tudom, mi a neve magyarul, de van ilyen nyelvtan, ami nem tudom néha milyen szavakat kell használni ige után. Például emlékszik valamire, vagy nevet valamin. Értem, a vonzatos igéket mondod, igen. És nekem nagyon nehéz, mert néha nem tudom, hogyan kell használni, és csak kell tanulni, vagy keresni, vagy kérdezni a magyar és magyar embertől. Nem tudom, hogy ez segít-e, de még a ChatGPT sem tudja a vonzatos igéket jól használni. Nagyon sokszor hibázik, úgyhogy remélem ez egy kis segítség, hogy ez normális. Ezek tényleg nehéz dolgok. De mi az, ami könnyű? És bocsánat, ami még nehéz, nekem a kiejtés, nem? Kiejtés? Igen, mert az én nyelvemben nincs ilyen magánhang, vagy ilyen rövid hosszú ez nekem nagyon nehéz, mert az angolul sem, perzsául sem, szerintem oroszul sem, ez nekem nagyon új volt és más, de próbálok jól használni, de néha nem tudok jól mondani a szavakat. Ami könnyű nekem, szerintem kivéve kiforma a igényragozás nekem könnyű, mert perzsául is van ilyen ragozás, angolul nincs, de nekem ez nem volt nehéz. Amikor még tanultuk az órán, emlékszem, hogy volt néhány diák, ami nem értettek, miért kell ragozni én, de nekem ez könnyű, mert perzsában is van ilyen. Perzsában is van ilyen. És akkor a határozott, határozatlan ragozás sem nehéz? Először nehéz volt, mostanában kicsit
hozzászoktam, de még nehéz. A férjemnek nagyon nehéz, és mindig kérdezünk egymástól, hogy határozott vagy határozatlan. Ez is más, mert nekünk nincs ilyen. No, ezt jó tudni. Ez érdekes, hogy egyelőre úgy látom, csak a magyarban van ilyen határozott, határozatlan dolog, bár nekem könnyű, mert magyar vagyok. Még azt szeretném kérdezni, hogy mik a terveid, a céljaid a magyar nyelvvel, hova szeretnél eljutni, vagy mire szeretnéd használni? Én hallottam és láttam, hogy Magyarországon is van nagyon jó irodalom, és a tervem, remélem, hogy tudjak így csinálni. Én szeretnék verseket fordítani, és most csináltam 2 verseket, de nagyon könnyű verseket. Szeretnék fordítani magyarul, perzsára. Ez az első tervem. Ez az egyik. És a másik, hogy nekem nagyon fontos az emberekkel kommunikálni, és jobban tudni a kultúrát, vagy és eddig nekem nagyon érdekes volt. Ha nem tanultam volna magyarul, akkor nem tudtam beszélni, vagy tudni magyar kultúrát. Ezt alá tudom írni, mert nem is tudom, ha erre gondolok, hogy ilyen jól megtanultad az én nyelvem, nem vagyok a tanárok, de nagyon büszke vagyok rá. Köszönöm szépen. Nagyon ügyes vagy. És már csak egy kérdésem van, hogy mit tanácsolnál azoknak, akik magyarul tanulnak? Én mindig mondom iráni embereknek itt is, hogy de mindenkinek, hogy ne féljetek a magyar tanulástól, csak a nehézség miatt. Tudom, hogy mindenki mondja, hogy oké, magyarul ez a második vagy harmadik legnehezebb nyelv a világon, vagy azt ajánlom mindenkinek, hogy használjanak, amit tanultak. Ez nagyon fontos. Ez nem csak a füzetben, vagy nem csak a kell használni a szavakat, és a nyelvtan, és beszélni kell. Ez nagyon fontos szerintem. Ez annyira szép végszó, azért is, mert te tényleg használod a nyelvet azáltal, hogy itt vagy a kávézóban, és magyarul beszélgetsz az emberekkel, és nagyon egyetértek azzal, hogy használni kell a nyelvet, mert ez a lényege, ez az értelme. Oké, hogy ki tudom tölteni a nyelvkönyvben a feladatot, de ha nem tudok válaszolni, nem tudok kérdezni, akkor az nem elég. Remélem, hogy megjelenik majd a verses köteted, és kapok egy dedikált példányt. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm szépen a meghívást, és szeretnék megköszönni még egyszer a tanáraimnak, akik segítettek nekem magyarul tanulni. Köszönjük szépen! Köszönöm.